Tengeri malackáknak is nagyon jó az érzékszerve, úgy, ahogy általában ezt tapasztaljuk a többi házi állatnál is. Nagyon remek hallással rendelkeznek, ezt mindenki tapasztalja, egy zacskócsörgés elég a hatalmas újviharhoz. Úgyhogy ezt figyelembe kell azért vegyük, hogy ők sokkal-sokkal érzékenyebb fülekkel rendelkeznek, mint mi, tehát a zavaró tényezők is sokkal inkább érvényesülnek nála, tehát nem jó, hogyha túl nagy hangzavarnak tesszük ki őket, zene, gyerekvés, csaft, teljes házi buli. Tehát fontos az, hogy a malackáknak nyugalmat biztosítsunk. A látásuk az nagyon jó a malackáknak, bár az összes érzékszerve közül azért talán ez tekinthető a leggyengébbnek. Felvetődik az, hogy még színlátással is egész jól rendelkeznek, nagyon nagy területet belátnak, tehát a körülöttük lévő világot nagyon jól érzékelik, kb. Egy ilyen 340 fok körüli látással rendelkeznek, de maguk elé konkrétan nem látnak. Na most erre gondolhatunk akkor is, amikor esetleg elveszíti a látását ez a malacka, mivel hogy rendelkezik nagyon jó kis radarokkal, bajuszszálakkal, amik egyrészt érzékelik azt, ha valamihez hozzáér. Tehát ez a környezetben való mozgásnál nagyon jól jön neki, illetve már magát a légáramlatokat is tudja ezzel érzékelni, hogy megrezdülnek ezek a kis finom szőröcskék, úgyhogy a tájékozódást ezt remekül meg tudja oldani. Vigyáznunk kell a bajuszszálakra, hogy például egy hosszú szőrű malacka esetében is nehogy véletlen lenyisszantsuk esetleg valamiféle kozmetika során, illetve ha tisztogatjuk is ottan a szemkörnyéket, szájkörnyéket, akkor ezek ne sérüljenek, mert tulajdonképpen fontosabbak sok esetben, mint a látás, mivel hogy a látásuk azért egy kicsikét korlátozottabb, tehát nem arra kell alapozni a tájékozódást, hanem nagyon-nagyon fontos szerepet a bajuszszálak játszanak ebben. Eleve a maguk előtt lévő teret gyakorlatilag csak azzal érzékelik, nem is látnak oda. A látásnak nagy szerepe lenne a ragadozók elleni védelemben, de mondjuk egy védett szobában erre valami kevés szüksége van. Tehát boldog ketrec malackaként élhet, még akár a kifutójában is remekül megtanul tájékozódni. Persze a váratlan helyzeteknek annyira rosszul látó malackák nem örülnek, tehát hogy be kell kalkuláljuk, mikor hozzányúlunk, hogy lehetőség szerint ne váratlan meglepetésként érje az érintésünk a malackát, hanem használjuk ki, hogy jó a hallása és szóljunk neki. A szaglásuk is igencsak fejlett, na most ez a társas kapcsolatokban nagyon komoly szerepet játszik, összeszoktatásnál. Erre gondolnunk kell, hogy a malac csapatnak a legnagyobb összetartója az illat, tehát bármilyen zavaró illat kenődik rájuk, másik malackának a szaga, akkor, vagy akár egy állatorvos szaga, akkor már megzavarhatja őket. Úgyhogy fontos az, hogy például ha állatorvostól hazaviszik a gazdik őket, akkor igenis figyeljen rá oda, hogy mikor beteszi, hogy hogyan is viszonyulnak egymáshoz, nem esetleg az idegent látják benne, és nem kérik számon rajta, hogy pajtás, te merre jártál, mert ebből lehet azért egy kis verekedés, torzsalkodás. A feromonokat remekül érzékelik, így egyrészt egymás közötti kapcsolatban is ez belejátszik, illetve itt az, hogy a ivarzó nősténynek a jelenlétét érzékeli, még akár nagyobb távolságokról is észreveheti. Tehát ez így szobán belül azért gondolni kell, akinek több csapata van, hogy mondjuk erre figyeljen, hogy éppen egy ivaros időszakban azért egy kicsikét torzsalkodóbbak lehetnek a fiúk.